Égett a visszavágás vágyától a győri Audieto KC az őszi népligeti 3 gólos vereség után a női kézilabdabajnokság szuper rangadóján. Annál is inkább, mert az új győri aréna átadása előtt utoljára rendeztek Eto Fradit az ezúttal is teltházas Magvasi sportcsarnokban. Ennek szellemében egy 4-0-ás rohammal kezdték a találkozót a zöldmezes hazaiak, egészen a 6. percig kellett várni az FTC Real Cargo Hungária első góljára, ezután viszont összeszedték magukat a vendégek, olyannyira, hogy penál révén az egyenlítés is összejött. A 19. percre viszont már ismét 3-mal vezetett a Győr Bulatovics révén, a szünetre pedig 4 gólos előnnyel mehettek Ambros Mártinék. A fordulás után a Fradi kapus cserével és lendületes játékkal próbálta meglepni a vendéglátókat, majd Tomori is hozzászólt a tánchoz, először a mérkőzésen. De mindhiába, ugyanis beindult a Lunde parádé. Nem adták magukat könnyen a vendégek, de a folyamatosan előnyben lévő Győr végül felülrölte az ellenállásukat. A 45. percben Görbic meglőtte első akciógólját, majd remek passzt osztott ki Bognár Bódinak, innen pedig már nem volt visszaút a Ferencváros számára. Olyannyira, hogy 5 perccel a lefújás előtt már kiütésszagú 10 gólos különbség állt a csapatok között. Bulatovics, Görbic. Azt a mindenit, mit csinál Görbic! Az FTC még megpróbált felállni a padlóról, de többre már nem futotta a vendégjátékosok erejéből. 29-21-es győzelmével a Győr 2 ponttal ellépett ellenfelétől a bajnoki tabellán, és minden valószínűség szerint bebiztosította alapszakasz elsőségét.